Köszöntöm nézőinket, önök a Tolnatáj televízió híradóját látják, Csobán Katics Bernadett vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. Elkezdődött a kulancs szezon, súlyos betegségeket hordozhatnak a vérszívók. Minisztráns nap. A Pécsi Egyházmegye rendezvényének ezúttal Tamási volt a helyszíne. Nemzetközi borverseny Szekszárdon. Felvidékről és Ausztriából is érkeztek minták a Tolnai Vármegye székhelyre. Jótékonysági bál Attalán, a helybeli iskolásokat támogatják. Már javában zajlik a kullancs szezon, ezért fokozott elővigyázatosságra figyelmeztetnek a szakemberek. A bőrgyógyász azt mondja, még mindig sokan vannak, akik nem tudják, mit kell tenni, ha vérszívót találnak magukban. A poti keresztkilátó, az gyakori célpont. Közeleg vagy már talán el is kezdődött az az idő, amikor a parkban sütkérezünk, vagy nagyokat sétálunk a természetben. Sokan terveznek ilyenkor kirándulásokat is. Általában sötét völgy, vagy pedig szálka. Esetleg távolabb is el szoktunk menni, de az ritkábban. Azonban, ha természet és enyhe időjárás, akkor a kullancsokra is fontos felkészülni. Az emberek többsége ilyenkor megelőzésként a riasztó sprét veszi elő. Van ez a spré, meg van a kenyőcs. Engem még nem csipett meg kullancs, úgyhogy nem félek. Nem szabad igazából megpróbálni kihúzni, kitépni, mert ha a feje beszakad, az több kárt csinálunk, mint hasznot. Tehát igazából... hogy mondjam, szakemberhez kell fordulni, mindenképpen szerintem. A kullancsok jelenléte általában tavasztól őszig a legjellemzőbb, tehát már javában zajlik a vérszívók szezonja. Dr. Ligeti Judit bőrgyógyász azt mondja, a legfontosabb, hogy amint észrevesszük, azonnal el kell távolítani, mégpedig olyan módon, hogy a potrohot ne nyomjuk meg. Erre alkalmas a kullancs kanál, de elegendő akár egy cérna is. Ha 3,5-4 órán belül eltávolítják az állatot, nem fertőz, mondja a szakember. Régi tévhit az, és még ma is él, hogy jaj, be ne szakadjon a feje, mert akkor valami halálos veszedelem van, ez nem igaz. Egyrészt a feje nem szakad be, csak a szívókája, az olyan, mint egy kis tüske, ami pár nap alatt kilökődik, de az már nem fertőz, tehát az nem baj, hogyha beszakad. Lényeg, hogy a kullancsnak a nyálmirigyei ne legyenek benne, tehát ne legyen rajta a fejrész, mert abban vannak a vírusok, meg baktériumok. Tévhit, hogy a vérszívóval csak az erdőkben találkozhat az ember, ugyanis gyakran a városi parkokban, vagy akár otthon a kertben is jelen vannak. Miután kiszedtük az elkövetkezendő napokban, figyelni kell a helyét, amennyiben az eltávolítást követő 2 hétben megjelenik egy több mint 5 cm-es bőrtünet, az már a Lyme-kor jele is lehet. Mindig a kullancsípés körül jelenik meg, tehát nem vándorló bőrpirra neve, de nem vándorol más testrészre, hanem körbe egyre nagyobb a folt, én már láttam félméteres foltot is, olyan nagy piros folt lett, tehát ez jelzi a Lyme-kort. Most ritkán van, hogy spontán meggyógyul, de érdemes vele orvoshoz menni, mert szövődményei lehetnek. A Lyme-kor ellen nincs, azonban a vérszívó okozta vírusfertőzések ellen van oltás, amely 3 lépésből áll. Az elsőt érdemes tél végén, koratavasszal beadatni, amit egy hónap múlva követhet a második, majd 9-12 hónap elteltével a harmadik. Az oltási sorozat főként azoknak ajánlott, akik hosszabb időt töltenek a természetben, vagy a foglalkozásuk kapcsán veszélyeztetettebbek. 8 baleset történt az elmúlt hétvégén Tolna vármegye útjain. Többek között a 61-es főút 3-as kilométer szelvényében egy teherautó vezetője a jármű adottságait figyelmen kívül hagyva hajtott a körforgalomba, ahol oldalára borult. Simontornyán egy ismeretlen sofőr a tilos jelzés ellenére a vasúti átjáróba hajtott és letörte a sorompó rúdját, majd adatai hátrahagyása nélkül távozott. Szombaton egy férfi közlekedett Tamásiból Dombóvár irányába. Túl gyorsan ment, megcsúszott, elvesztette uralmát a kocsi felett. Fékezéssel és ellenkormányzással próbált korrigálni, ennek ellenére nekiütközött a szemből érkező autónak. Ezután a baloldali árokba csúszott, ahol felborult, majd kerekeire visszaborulva állt meg. A sofőrök és utasaik is használták a biztonsági övet, a balesetben senki sem sérült meg. Több mint 220 fő részvételével zajlott az a minisztráns nap Tamásiban, amit a Pécsi Egyházmegye szervezett. A közösségkovácsoló rendezvényre minden évben 2-szer kerül sor az egyházmegye különböző pontjain. A nap végén Felföldi László püspök celebrálta a szentmisét. Jézus, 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 Jéz
feltámadása. Épp egy szent képet raknak ki azok a fiatalok, akik részt vettek a Pécsi Egyházmegye 4. alkalommal megszervezett minisztráns napján, amelynek ezúttal a Tamási Béri Balog Ádám katolikus gimnázium biztosított helyszínt. Van egy őszi és van egy tavaszi minisztráns napunk. Az őszi minisztráns nap a Pécsi Egyházban mindig egy Baranya megyei helyszín, a tavaszi pedig mindig egy Tolna megyei helyszín. Így esett a választás Tamásira, hisz itt van katolikus iskolája a Pécsi Egyházmegyének, alkalmas a hely, nagy az épület, és elfér rengeteg gyerek benne. A nap egyik legfontosabb célja, hogy a térség plébániáinak, az ott minisztráló fiataloknak lehetőséget biztosítson a találkozásra. Erősítsük egymást a szolgálatba, mert a minisztrálás egy szolgálat, amelyben a hétvégéinket töltjük, és sokszor úgymond megállunk ebbe, és nem tudunk tovább menni, de ha találkozunk más plébániák fiataljaival, találkozunk más minisztránsokkal, akik hasonló helyzetben vannak, erősíthetjük egymást. A Pécsi Egyházmegye területéről érkező 9-16 éves korú fiatalokra a minisztráns kupa 8 helyszínén játékos feladatok vártak. Többek között a szentmisék kellékeit is fel kellett ismerniük. Az volt a feladat, hogy össze kellett párosítani a nevét a tárgyal, meg a hozzátartozó, hogy hogyan kell, meg hogyan használják. A közös ebédet kézműves, sportos foglalkozás követte, a nap zárásaként pedig a Pécsi Egyházmegye püspöke Felföldi László celebrált szentmisét a fiatalok és kísérőik számára. A kormány elkötelezett a magyar gazdatársadalom érdekeinek képviselete mellett, éppen ezért Lengyelországhoz hasonlóan átmeneti jelleggel megtiltja az Ukrajnából származó vagy onnan érkező gabona és olajos magvak, valamint több más mezőgazdasági termék Magyarországra történő importálását, jelentette be Nagy István agrárminiszter. A tárcavezető kifejtette, a jelenlegi piaci folyamatok olyan komoly károkat okoznának a magyar mezőgazdaság számára, hogy rendkívüli intézkedésekkel kell ezeknek gátat szabni. Hozzátette, az Európai Unióban már meg nem engedett termelési gyakorlatokkal, rendkívül alacsony termelési költséggel működő ukrán mezőgazdaság a teljes körű vámmentesség és szabadkereskedelmi lehetőségek birtokában az európai piacra olyan nagy mennyiségű baromfit, tojást és mézet is kezdett exportálni, ami ellehetetlenítette a hazai és a közép-európai gazdálkodók értékesítési lehetőségeit. Nagy István hangsúlyozta, a Magyarországra történő behozatal korlátozása átmeneti jellegű, és 2023. június 30-áig tart. Péntektől vasárnapig 665 határsértővel szemben intézkedtek a rendőrök, közölte az Országos Rendőrfőkapitányság hétfőn. A rendőrség honlapján olvasható statisztika szerint pénteken 251, szombaton 183, vasárnap 214 jogellenesen az ország területén tartózkodó külföldit tartóztattak fel és kísértek át az ideiglenes biztonsági határzáron a rendőrök. Az ország belsejében 17 határsértőt is elfogtak, akikkel szemben idegenrendészeti eljárás indult. Embercsempészés miatt 22 gyanúsított ellen indult eljárás, derül ki az összesítésből. Nemzetközi borversenyt tartottak hétvégén Szekszárdon. Az Európai Borlovagok Magyarországi Rendje első alkalommal rendezett mustrát a Tolnai Vármegye székhelyen. A programnak minden korábbinál nagyobb sikere volt. Bőven volt dolga a zsűri tagjainak a szombaton megrendezett nemzetközi mustrán. Az Európai Borlovagrend első alkalommal tartott versenyt a Tolnai megyeszékhelyen. Sikerült 2021-ben és 2022-ben is Szekszárdon egy nagyszabású avatás ünnepséget összehozni, és ennek keretén belül Szekszárdon mindjárt egy 9 fős csapatunk lett, akik a borlovagrendhez tartoznak, és a jövőben ezt ugyanígy szeretnénk növelni. Ezt a létszámot, ha elérjük a 20 főt, akkor külön legáció lehet Szekszárd is. A nap során 64 vörös és fehér tételt kóstoltak végig a 28 fős zsűri tagjai. A verseny pedig most Szekszárdon vált első alkalommal nemzetközivé. Minták ugyanis a Felvidékről és Ausztriából is érkeztek.
Az európai borlovagrendnek idehaza 300, nemzetközi szinten pedig 5000 tagja van. Ők nem csak a kultúrát borfogyasztást népszerűsítik, hanem rendszeresen szerveznek jótékonysági akciókat is. A céljunk mindig az, hogy a bornak és a kereszténységnek a tisztelete és a jótékonykodás. Telep előtt volt győrben egy nagyon nagy kulturális esemény, Kantemasz gálának hívják, ahol borászok szerepelnek, és a befolyt pénzösszeget jótékonykodásra fordítjuk. Ez volt az első nagy jótékonysági rendezvényünk. Büszkén elmondom, hogy például szekszádi borász, a bodi borászat által hozott bemutató terméket 1,5 millió forintért vitték el. Tehát mondhatom azt, hogy szekszád 1,5 millió forintra hozzájárult a rászoruló gyerekeknek a megsegítésére. Szekszárdon az elmúlt hetekben egymást váltották a borversenyek, amik alkalmával egyre jobb nedűk kerülnek elő a pincékből. Ez pedig a Tolnai Vármegyeszékely hírnevét öregbíti, mondta a Gyurkovics János alpolgármester. Az a tapasztalatunk, hogy értékes kincsek kerülnek elő, a szerénységből adódóan nem mindig mertek indulni, de az utóbbi évek tapasztalatai az, hogy így akkor a teljes paletta most már teljessé válik a nagyborászaink és a kistermelőkkel való kiegészítés során. Az Európai Borlovagrend tagjai a tervek szerint idén még találkoznak Szekszárdon. A pedagógusok átlagfizetésének emelésére fordítják az Európai Uniótól várt 800 milliárd forintot, ami 75%-os béremelést, azaz 800 ezer forintos átlagbért jelentene 2025-re, közölte a Belügyminisztérium parlamenti államtitkára hétfőn. Rétvári Bence azt mondta, hogy a költségvetésből januárban már megelőlegezték a tervezett időarányos béremelések 10%-át, és amint megérkeznek az uniós források, akkor a különbözetet visszamenőleg kifizetik. Az emelésekre szánt 800 milliárdos konstrukció jelenleg a legnagyobb az Európai Unióban, folytatta az államtitkár. Majd 2030-ig hazai 5600 milliárd forintos forrásból szeretnék fenntartani, és ezzel a fizetések értékét is megőrizni. A kormány mindent megtesz azért, hogy ezt a forrást odaadják a pedagógusoknak, tette hozzá Rétvári Bence, majd kiemelte, hogy az utaláshoz előírt minden feltételt teljesítettek. Az 50 ezret is meghaladta a bölcsődei ellátásban részesülő gyermekek száma tavaly Magyarországon. Átlagosan minden harmadik településen van ilyen intézmény, közölte a Belügyminisztérium stratégiai ügyekért felelős helyettes államtitkára. Sörf Gellért úgy fogalmazott, amikor a kisgyermekekről gondoskodunk, azzal az ország és a nemzet jövőjéért is teszünk. A családok megerősítése és a gyermekek védelme kiemelt terület a kormányzat céljai között. A helyettes államtitkár jelezte, már nincs olyan járás, ahol nem működne bölcsőde, melyekből átlagosan minden harmadik településre jut egy. Sörf Gellért szerint egy ilyen intézmény segíti a családokat, és lehetőséget ad az édesanyáknak, hogy visszatérhessenek munkahelyükre. A háború és a szankciók miatt a 2010 óta elért eredmények megvédése kiemelten fontos. A munkahelyek, a gazdasági eredmények megőrzése, a családok biztonságának garantálása. Jótékonysági bált rendeztek a Tolna vármegyei Attalán. Az Attala községért közalapítvány már másfél évtizede azon fáradozik, hogy segítse a településen élőket, fellendítse a falu életét. A bál bevételéből a helybeli iskolásokat támogatják a közeljövőben. Az attalai lakosokon kívül akad olyan ember is, aki más településről származik, azonban egyéb kötődése miatt most mégis támogatja a jótékonysági rendezvényt. Én azért tartom fontosnak, mert egy kicsit összehúzza a lakosságot, egy csapatépítő jellegű ez az egész történet. A barátok, a távoli rokonok így össze tudnak jönni, és egy közös, nagyon jó célt képviselni, hogy a falut, egy alapítványt, egy jótékonysága, itt legyen ez bármi, itt egy falut ugye képviselünk, és támogatjuk, amint lehet. Akár egy ajándéktárgyal, egy tombola felajánlással, akár anyagi támogatással. A több mint 15 éve alakult Attala községért közalapítvány fő célja a település iskolásainak támogatása évente egy alkalommal.
A legjobb tanulmányi eredményt elért tanuló minden évfolyamon kap egy bizonyos összeget tanulmányai további megsegítésére. Plusz a Burza Hungarika egyetemistáknak, főiskolásoknak van egy pályázat, és abba is az alapítvány beszáll, és azt is támogatjuk, így az önkormányzattal együtt. Valamint az iskola és az óvoda részére szoktunk mindig felajánlásokat, most éppen tavalyi évben az általános iskolásoknak mi vettük meg a ruháikat, a táncos ruháikat, a néptáncos ruháikat, tehát megkeresnek bennünket, hogyha valamire szükségük lenne, ők nem tudják finanszírozni, hogy az alapítvány be tud segíteni nekik, valamint a községben lévő rendezvényeket. A tagok is részt vesznek az önkormányzat által szervezett rendezvényekben is. A hétvégén megrendezett jótékonysági bátor tombola tárgyainak bevételéből és a pénzadományokból összejött összeggel sikeresen tudja célját megvalósítani a közalapítvány. Regionális híreink következnek. A gépész szakák tanulói versenyeztek, szakmaismereti vetélkedő az iparkamarában. Fokozottan figyelnek a fürdőzőkre, ismét vízen a polgárőrök. Gyermekotthonokban élők alkotásaiból nyílt kiállítás Pécsett, Baranya vármegye támogatja a kezdeményezést. A tavainál is többen, 630 gyerek 210 csapatban nevezett be idén az 5 ágazatban meghirdetett szakmaismereti versenyekre. Áprilisban rendezi a döntőfordulókat a Pécs-Baranyai Kereskedelmi és Iparkamara. Elsőként a gépésszel elnevezésű vetélkedő legjobbjai mérték összetudásukat. Idén 13. alkalommal rendezi meg a Pécs-Baranyai Kereskedelmi és Iparkamara a szakmaismereti versenyt. 5 szakákban mérhetik összetudásukat az általános iskolások. Ezek a gyerekek a gépésszel elnevezésű vetélkedő döntősei. Számos feladatban kellett helytállniuk a fiataloknak. Szeretünk tervezni, és szerintem izgalmas is a feladatok. Ki kellett találni, hogy milyen szerszámok vannak, rá kellett tekerni az anyát meg az alátétet a megfelelő csavarra. Volt egy olyan feladat, amin egy ilyen karikát kellett végighúzni egy vason, úgyhogy ha hozzáér, akkor az mínusz fél pont. Volt egy olyan, ahol sorba kellett állítani a dolgokat gyártás szerint, tehát hogy amiben több lup van, akkor azt gyártották később. Meg volt még egy olyan, ahol szét kellett szedni egy tárgyat, amit a kukásautókba szoktak beletenni. A szakmaismereti versenyek döntőibe a legjobb 10 csapat került. A pályaválasztás előtt álló iskolások számára ez egy jó lehetőség, hogy közelebbről megismerkedjenek egy-egy szakmával. A zsűri elnöke szerint egyébként kiegyenlített a mezőny. Mind a szakképzőhelyek, mind pedig a cégek, akik itt képviseltetik magukat, érdekes játékos feladatokat hoztak, játékos feladatokkal készültek. Volt, hogy összeépíteni kellett különböző csői domokat, volt pneumatikai rendszereknek a képítése és működésképessé tétele. Látszott, hogy mindenki nagyon lelkesek voltak a felkészítő tanárok, illetve maguk a játékmesterek is néha úgy láttam, hogy jobban izgulnak, mint maguk a kis versenyzők, de ők is nagyon lelkesen vették ki a részüket. Látni lehet a gyerekek szemében a lelkesedést, teljes intenzitással küzdenek, hogy minél jobban megoldják a feladatot, fogalmazott a kamara alelnöke. Várszegi Gyula kiemelte, hiány szakma a gépész, ezért fontos, hogy biztosítsák a megfelelő utánpótlást. Ahogy fejlődnek a modern gépek, a modern gyárak, ahhoz felkészült és igen jó állapotban lévő elméletileg, fizikailag, megfelelő alakokkal rendelkező fiatalokra van szükség. Az erkölcsi és az anyagi megbecsülés kezd egy kicsit az ólója csukódni, tehát most már nem csak a pénz számít nekik, voltak ilyen felméréseink, hogy mi alapján választ munkahelyet, és jól akarja érezni magát az első 3 helyen, a pénz csak a 4. helyen volt az anyagiak. Az idei szakmaismereti versenyekre egyébként a tavainál is többen, 630 gyermek 210 csapatban nevezett be. A gépésszel vetélkedőt végül a Királyegyházai Általános Iskola diákjai nyerték. A második helyezett a Sombereki Kalász Márton Általános Iskola Dunaszekcsői tagiskolájának növendékei, míg a harmadik helyen a Villányi Általános Iskola tanulói végeztek.
Elindult a 177. balatoni hajózási szezon, és ezzel együtt a Balatoni Vízi Polgárhegyesület is fokozottan van jelen a tónál. A szervezet a teljes Balatont, sőt a Kis Balatont is lefedi. Emellett még számos társszervezet is segíti a munkájukat, hogy a tóhoz érkezők teljes biztonságban érezhessék magukat. A vízi polgárőrök elsősorban bűnmegelőzési feladatokat látnak el a Balatonon. Számos parti rendezvény biztosításában közreműködnek, de figyelnek a fürdőzőkre, a csónakázókra és a vitorlázókra is. Együtt dolgoznak a vízi rendőrséggel, de a partőrökkel, halőrökkel is szoros a kapcsolatuk. A tavalyi évben együttműködést kötöttek a vízügyel is. Ez az illegális, élet- és balesetveszélyes kalók több sebesülés is sajnos volt, hajókár is volt bele, amit bent hagynak felelőtlen horgászok. A horgásztársam, ezt nem szeretném szegezni, a horgásztársam nagy többsége tisztességes. Betartja azokat a szabályokat, amiket be kell, és nagyon jó, hogy ők is partnerek többek között az ilyen illegális horgászállások felszámolásában. A polgárőr hajó vízrebocsátásánál elhangzott, példaértékű az az összefogás, amely a Balaton nyugati medencéjében tapasztalható. Ennek köszönhető az is, hogy szervezettel sikerül egyre több illegális stréget vagy vízben hagyott horgászkarót felszámolni. A vízi polgárőrök tevékenységét ma már egyre több település támogatja. Nagyon fontos volt a 2022-es év számunkra, amikor a három vármegye összetudott fogni a Balatonparti vármegyek, és három együttes követelmény szinttel léptünk fel, és együttes követelmény normákkal álltunk a vízi polgárőrség felé, és most már az egész Balaton vízfelületén és majdnem minden kikötőben tudnak teljesíteni szolgálatot. Nagyon fontos a települések szempontjából az, hogy biztonságban legyenek, akik ide látogatnak. Ezt a biztonságot hangsúlyozták a települések első emberei is. Elhangzott, nagyon fontos az összefogás, az együttműködés és a jó gyakorlatok megosztása. Ugyanakkor támogatni kell az olyan civil szerveződéseket is, mint a polgárőrség, akik rendkívül sokat tesznek a községekben élők és az itt pihenők biztonságérzetének javítása érdekében. A vízi polgárőrök két hajóval teljesítenek szolgálatot Keszthely térségében. A járművek 1999-ben épültek, és rendőrségi tulajdonban vannak. A nyugati öbölben mintegy 20 polgárőr járőrözik rendszeresen. A Baranya vármegyei lakásotthonokban, gyermekotthonokban élő serdülők népi képzőművész alkotásaiból nyílt kiállítás Pécsett. Az eseményen az alkotók is részt vettek. A Fény újjászületése és visszahúzódása című tárlat a Várkonyi Nándor fiókkönyvtárban tekinthető meg. Ezeken a falakon elgondolkodtató és kifejezetten szép szemetnyugtató alkotások láthatók a Baranya vármegyei volt és jelenlegi állami gondozott fiatalok alkotásaiból. Őri László, a vármegyei önkormányzat elnöke köszönetet mondott Platti István művészetterapeuta áldozatos munkájáért, amelyet a fiatalok nevelésében, művészeti oktatásában végzett. A népművészetre való nevelés módszere a pécsi értéktárba is bekerült. Nem véletlen, hogy hosszú évekkel ezelőtt, talán egy évtizede, mikor kezdeményezésemre döntöttünk arról, hogy a pécsi gyermekotthonban a magyar népművészetre, néphagyományokra alapuló egyedi nevelési módszer, ez bekerült a pécsi értéktárba is, mint pécsi érték. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos egyedi sajátossága Pécsnek és egész Baranya vármegyének, és én azt gondolom, hogy a pécsi gyermekek is sokkal jobb körülmények között vannak ezáltal itt Pécsett a gyermekotthonba. A lakásotthonokban, gyermekotthonokban élő serdülőkorú fiatalok művei népi képzőművészeti alkotások. Ezeket a munkákat a népművészet ihlette, mondta Platti István művészetterapeuta, a Pécs gyermekotthon korábbi igazgatója. Főleg a kórosi református templom mennyezet kazettái, továbbá belső-ázsiai üzbék hímzéseket használunk föl, de ezeket nem másolják a gyerekek, hanem csak gondolatébresztőként vetítem ki, vagy mutatom be nekik, és akkor ők ezt tovább gondolják, tovább alkotják, beleviszik a saját személyes gondolataikat. Szoktuk ugye ezeket a motivumokat átbeszélni, mi az üzenete. Ezek egy-egy természeti időszakokat jelenítenek meg. A kiállítás címe és témája a fény újjászületése és visszahúzódása a lélekről is szól, amikor kitárulkozunk, illetve befelé fordulunk. A tárlat Pécsen, a Nagyjenő utcában található Várkonyi Nándor fiókkönyvtárban tekinthető meg. Végül mutatjuk újra a legfontosabb Tolna vármegyei híreinket. Még egyszer, röviden. Elkezdődött a kullancs szezon, súlyos betegségeket hordozhatnak a vérszívók. Minisztráns nap.
A Pécsi Egyházmegye rendezvényének ezúttal Tamási volt a helyszíne. Nemzetközi borverseny Szekszárdon. Felvidékről és Ausztriából is érkeztek minták a Tolnai Vármegye székhelyre. Jótékonysági bál Attalán, a helybeli iskolásokat támogatják. Kedden általában erősen felhős idő várható, szorványosan, kisebb esőkkel, záporesőkkel és néha átmeneti napsütéssel. Mérsékelt, néhol kissé élénk északi-északkeleti szél fog fújni. Éjszaka sem változik számottevően az időjárás, marad a felhős ég és a szorványos, kisebb esők. Friss hírekkel legközelebb kedden este jelentkezünk. Addig is kövessék műsorainkat és keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!